tanácsot tartanánk ezekről, amiről beszéltünk. Garai utcait. Jó? Jó. Oké. Képjárműre. Néhány hete januárban készültek ezek a felvételek. Az akkoriban felállt forgalomszabályozási munkacsoportot kísértük el szemlére a város utcáin. A szakmai stáb nem kisebb feladatot vállalt, mint hogy tolnát körzetekre osztva felmérjék, milyen átalakításokra lenne szükség a közlekedés egyszerűbb és kényelmesebb tételéhez. Egyrészt jogszabályi előírás is, hogy az út tulajdonosának kezelőjének 5 évente felül kell vizsgálni a kezelésében lévő utak forgalmi rendjét. Másrészt ugye a városvezetés múlt év folyamán őszén már megfogalmazta ebbéli szándékát, hiszen tapasztaljuk, érzékeljük nap mint nap, hogy az elmúlt években nagy mértékben megnövekedett városunkban, településünkön is a forgalom. Elsősorban itt a járműforgalomra gondolok. Ezt ugye nyilván az infrastruktúra fejlesztése nem tudja követni, ez parkolóhelyekbe, az utak szűk kapacitásában mérhető, ezért ugye nem csak jogszabálynál élve, hanem azon gondolattól vezérelve is, hogy hogyan tudjuk az alapcélkitűzésnek megfelelően, hogy minél biztonságosabban, zavartalanabbul, gyorsabban és a műtárgyak műszaki állapotának megóvása mellett a forgalmi rendet áttekinteni, illetve szabályozni, módosítani ott, ahol kell. A munkacsoport 2019. decemberében kezdte el a kialakított 6 körzetet végigjárni. A munka jó ütemben haladt, a problémákat folyamatosan mérték fel a tagok, majd megoldási javaslatokat dolgoztak ki, amiket a város képviselőtestülete elé terjesztettek. Nyilván ez egy ajánlás lesz a munkacsoport részéről, ami majd a képviselőtestület elé fog kerülni. Határidőnk az március vége, munkacsoportunknak addig kell kidolgozni egy javaslattételt a képviselőtestület felé, de örülök, hogy tudunk erről beszélni, hiszen minden lehetőséget igyekszünk megragadni, hogy informáljuk, tájékoztassuk a lakosságot, hogy dolgozik a munkacsoport, ha észrevételeik, meglátásaik, gondolataik vannak, nagyon szívesen állok rendelkezésre, gyűjtöm az információkat. A legtöbb településen itt Tolnán is a parkolással kapcsolatban merült fel a legtöbb észrevétel. Nem véletlenül a hazai települések szerkezete ugyanis nincs felkészülve az elmúlt években rohamosan növekvő autók számára, de az utcanevek is foglalkoztatták a helyieket. Segíti azért a helybéliek, illetve a városunkba érkező közlekedését az utcanév táblákról való tájékozódás, ami sajnos megint egyre nehezebb településünkön. Hosszú évekkel ezelőtt kerültek kihelyezésre az utcanév táblák, oly módon, hogy az utcák végén egy önálló tartóra kerültek felszerelésre, ami egy nagyon-nagyon jó ötlet volt, és remekül kivitelezett megoldás, hiszen nagyon jó tájékozódási lehetőséget nyújt a közlekedőknek. Sajnos rendszeresen rongálják ezeket. Most már gyakorlatilag a 3. garnitúra utcanévtáblát helyeztük ki 2 évvel ezelőtt. De ennek a költsége ez kb. 3 millió forint volt abban az évben, amikor a táblákat újra gyártattuk, kihelyeztük, de sajnos mind a mai napig rendszeresek a tábla rongálások. És ha már az utcaneveknél tartunk, érdemes egy másik jelenségről is szót ejteni. Ez pedig az, hogy vannak olyan utcák, amik Tolnán és Tolna Mözsön is megtalálhatóak. Tolnán és Mözsön összesen 12 azonos nevű utca található. Bár Tolna a postai irányító száma 7130, Mözsé pedig 7131, mégis előfordul, hogy például a Mözsre címzett küldemények Tolnára érkeznek meg, és fordítva. Ezért vannak helyiek, akik szerint érdemes lenne megszüntetni a névazonosságokat. Akkor, amikor a közlekedési munkacsoportot létrehoztuk, akkor alpolgármester úr indított egy blogot az interneten, és a város Facebook oldalán ezt igyekeztünk népszerűsíteni, és ehhez érkezett néhány hozzászólás, hogy probléma az, hogy vannak közterületi elnevezések, ahova nem feltétlenül mondjuk egy futár oda talál. Értem ez alatt azt, hogy valaki Tolnán az Ady Endre utcába kér egy csomagot, és Mözsre viszi ezt a futár. Erre mi azt válaszoltuk akkor, hogy meg kell adni pontosan a címet, hiszen a cím az 7130 Tolna, Ady Endre utca, a Mözsi pedig 7131 Tolna, Vesző, Mözs, Ady Endre utca. Tehát gyakorlatilag kipróbáltuk, a GPS-be, ha valaki ezt beüti, akkor helyesen vezeti oda a GPS.
Mindezek ellenére egyre többen jelezték a számunkra, hogy problémás lehet az, hogy akár a mentő oda találjon, vagy a postai küldemények oda találjanak. Az önkormányzattól ezért levelet küldtek az érintett utcák lakóinak. Mondják el, ők szeretnék-e, ha a jövőben másként hívnák a lakókörnyezetüket. Gondoltunk arra, hogy talán megkérdeznénk azokat az embereket, akik ezekben az utcákban élnek, hogy nekik mekkora problémát okoz ez, illetve várják, vagy vállalják-e azt a kellemetlenséget, ami nem kis kellemetlenség egyébként, hogy az ő közterületi elnevezésük megváltozzon. Erre ment ki egy levél, megkérdezzük ezeket az embereket, hogy szeretnék-e, hogy az utcanév megváltozzon. Mert ugye ki az, aki eldönti, hogy Tolnai vagy a Mözsi utcanév változzon meg? Nyilván mindenki azt szeretné, hogy ne a saját utcaneve változzon meg, hanem a település másik részén lévő utcanév. Az utcanév megváltoztatásának viszont nem csak annyi következménye lenne, hogy új lakcímkártyát kellene igényelniük az ott élőknek, hanem például a földhivatalnál is át kéne irattatni a tulajdonjogi papírokat, de ugyanez igaz például a banki dokumentumokra is. Én azt gondoltam, hogy ha ez egy emberben felmerült, és ez ekkora probléma, kérdezzük őket meg, és erre várjuk a válaszokat. Közben már az egyik közösségi oldalon egy ilyen tiltakozó hullám kezdődött el, amit én döbbenve láttam, hiszen nem tiltakozni kell, hanem csupán a kérdésre válaszolni kell. Tehát a képviselőtestületnek és nekem sincs eszem ágában sem megváltoztatni a közterületek elnevezését, de ha az ott lakók ezt igénylik, akkor nyilván mi ezt meg fogjuk tenni. Még egyszer mondom, borzasztó nagy utánajárással jár ez, mert hogy nem csak a lakcímkártyát kell megcsináltatni, hanem minden olyan fórumon, ahol lakcímbejelentés van, jelezniük kell, és akkor az még egyáltalán nem biztos egyébként, hogy a mentő is oda talál. Nekünk ez egy döntés, és nekünk esetleg annyi, hogy az utcanév táblákat újra kell gyártatnunk, ez a legkevesebb. Ennél sokkal nagyobb bonyodalmat okoz, azt gondolom, hogyha változik valakinek a lakcíme, úgy, hogy közben ugyanott él tovább is. Az önkormányzatnál tehát most azt várják, hogy az érintett utcák lakói jelezzék, hogy szeretnék-e, ha megváltozna a lakóhelyük pontos neve.